Feltámadott az Úr, bizonnyal feltámadott. Kegyelem nékünk és békesség Istentől, ami Atyánktól, és az ő Fiától, az Úr Jézus Krisztustól, ami hűséges megváltónktól. Amen. Húsvét ünnepzáró Isten tiszteletünk kezdetén kezdő imádságunkat imádkozzuk együtt. Utaidat, Uram, ismertesd meg velem, ösvényeidre taníts meg engem. Vezess hűségesen, és taníts engem, mert Te vagy szabadító Istenem, mindig benned reménykedem. Amen. Így fennállva áldjuk, dicsérjük, magasztaljuk a mi Urunkat, az 518-as számú dicséretünk első versének eléneklésével. Akinél régi énekeskönyv van, a 349-es számú éneket keresse ki. Tehát 518-as számú énekünk első verse így kezdődik. Jézus meghalt bűneinkért, harmadnap feltámadott. Hirdetéseket hallgassátok meg. Igazából a tegnapi ünnepi istentiszteletünkön elhangzott hirdetések közül a héten megtartandó alkalmainkat hirdetem. Kedden 6 órakor presbiteri gyűlést tartunk a lelkészi hivatalban, csütörtökön fél 5 órakor gyülekezeti bibliaóra lesz, pénteken délelőtt 10 órakor a Napsugár idősek otthonában tartok húsvéti urvacsorás istentiszteletet, és délután 2 és 3 órakor KT órák lesznek megtartva. És mához egy hétre, még utoljára itt, ezen a helyen, a gyülekezeti teremben lesz az istentisztelet, és utána május hónaptól átmegyünk a templomba, és onnantól kezdve már ott tartjuk az istentiszteleti alkalmainkat vasárnap délelőttönként 10 órakor. Szombaton még egy házasságkötés is lesz templomunkban, 5 órakor lesz Péri Bence és Angyal Emese házasság kötése. Az Úr legyen gyülekezetünk őriző pásztora. Most énekeskönyvünk 825-ös számú énekét keressük ki. Új énekeskönyvünk 825-ös számú énekének mind a 4 versét énekeljük el. A régi énekeskönyvben a 479-es számú dicséret. Hinni taníts, Uram,
kérni taníts. Húsvét ünnepzáró istentiszteletünk megáldása, megszentelése jöjjön az Úrtól, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy igaz és örök Isten. Amen. Helyünkön maradva hallgassátok meg Istennek igéjét. Református bibliaolvasó kalauzunk mai napra kijelölt újszövetségi ige szakaszát olvasom fel, nevezetesen Lukács írása szerinti evangélium 24. részének a 13-tól a 35. terjedő versekig. A megnevezett helyen így szól hozzánk Istennek kijelentett szava. Tanítványai közül ketten aznap egy faluba mentek, amely Jeruzsálemtől 60 futamnyira volt, és amelynek Emmaus a neve. És beszélgettek egymással mindarról, ami történt. Miközben beszélgettek és vitatkoztak egymással, maga Jézus is melléjük szegődött, és együtt ment velük. Látásukat azonban valami akadályozta, és nem ismerték fel őt. Ő pedig így szólt hozzájuk, miről beszélgettek egymással útközben. Erre szomorúan megálltak. Majd megszólalt az egyik, név szerint Kleopás, és ezt mondta neki, te vagy az egyetlen idegen Jeruzsálemben, aki nem tudod, mi történt ott ezekben a napokban. Mi történt? Kérdezte tőlük. Ők így válaszoltak neki. Az, ami a názáreti Jézussal esett, aki próféta volt szóban és tettben, hatalmas Isten és az egész nép előtt. Hogyan adták át a főpapok és a főemberek halálos ítéletre, és hogyan feszítették meg, pedig mi abban reménykedtünk,
hogy ő fogja megváltani Izraelt. De ma már harmadik napja, hogy ezek történtek. Ezen felül néhány közülünk való asszony is megdöbbentett minket, akik kora hajnalban ott voltak a sírboltnál, de nem találták ott a testét. Eljöttek, és azt beszélték, hogy angyalok jelenését is látták, akik azt hirdették, hogy ő él. El is mentek néhányan a velünk levők közül a sírhoz, és mindent úgy találtak, ahogyan az asszonyok beszélték. Őt azonban nem látták. Akkor ő így szólt hozzájuk: ó, ti balgák! Milyen rest a szívetek arra, hogy mindazt elhiggyétek, amit megmondtak a próféták. Hát nem ezt kellett elszenvednie a Krisztusnak, és így megdicsőülnie? És Mózestől, meg valamennyi prófétától kezdve elmagyarázta nekik mindazt, ami az írásokban róla szólt. Így értek el ahhoz a faluhoz, amelybe igyekeztek. Ő azonban úgy tett, mintha tovább akarna menni. De azok unszolták és kérték: maradj velünk, mert esteledik. A nap is lehanyatlott már. Bement hát, hogy velük maradjon. És amikor asztalhoz telepedett velük, vette a kenyeret, megáldotta, megtörte, és nekik adta. Erre megnyílt a szemük, és felismerték, ő azonban eltűnt előlük. Ekkor így szóltak egymásnak: nem hevülte a szívünk, amikor beszélt hozzánk az úton, amikor feltárta előttünk az írásokat? Még abban az órában útra keltek, és visszatértek Jeruzsálembe, ahol egybe gyűlve találták a 11-et és a velük lévőket. Ők elmondták, hogy valóban feltámadt az Úr, és megjelent Simonnak. Erre ők is elbeszélték, ami az úton történt, és hogy miként ismerték fel őt a kenyér megtöréséről. Eddig Istennek írott igéje. Adja az Úr, hogy az igének ne csak hallgatói, hanem megtartói, sőt, továbbadói is lehessünk. És teremjük meg az életünkben azt a jó gyümölcsöt, amit Isten az ő igéje és szent lelke által végez el bennünk, hogy az engedelmesség által a mi életünkön az ő áldása nyugodjon. Mi pedig hálából egész életünket ő neki tudjuk szentelni. Helyünkön maradva, hajtsuk meg fejünket, imádkozzunk így. Áldunk, dicsérünk, magasztalunk téged, mennyei édesatyánk, hogy elküldted a te egyszülött fiadat, az Úr Jézus Krisztust erre a világra, hogy ő a váltság művét elvégezze. És köszönjük, Úr Jézus Krisztus, hogy elvégezted ott a Golgotai kereszten, hogy mi ne menjünk ítéletre, hanem a te kegyelmedből, a te útadon járhassunk, és a mi útunk a te országod irányába mehessen és folytatódhasson. Köszönjük neked, Úr Jézus, hogy meghaltál, de harmadnapra feltámadtál a halálból. Köszönjük, hogy itt vagy, jelen vagy, és ahogy tegnap, ma és mindörökké ugyanaz vagy,
ahogy tegnap a múltban csodálatosképpen cselekedtél, így teszel ma is, és a jövőben is. Kérve kérünk, hogy tedd, ami szívünkbe helyezd az ige magvát. Hadd érthessük meg mai napra küldött üzenetedet is, és hadd tudjuk mi azt a szívünkbe zárni. Így áld meg, kérünk, igédet, igédre való figyelésünket, most is ebben az órában. Hadd lehessen nekünk is élő találkozásunk, személyes találkozásunk te veled. Amen. Ige hirdetésre készülve énekeljük az új énekeskönyv 507-es számú dicséretét. A régi énekeskönyvben ez a 353-as számú dicséret. Tehát új énekeskönyv 507-es számú dicséretének első verse, nem tettem ki az egyest, egy első verse, és a régiben tehát a 353. Krisztus feltámad a igazságunkra, utat szerze mennyországra. Fennállva hallgassátok meg Istennek igéjét, melynek alapján az ő üzenetét kívánom hirdetni közöttetek, Isten szent lelkének segítségül hívásával, megírva található az imént felolvasott ige szakaszból, Lukács írása szerinti evangélium 24. fejezetének a 30. verstől a 35. terjedő versekig. És amikor asztalhoz telepedett velük, vette a kenyeret, megáldotta, megtörte, és nekik adta. Erre megnyílt a szemük, és felismerték, ő azonban eltűnt előlük. Ekkor így szóltak egymásnak, nem hevült a szívünk, amikor beszélt hozzánk az úton, amikor feltárta előttünk az írásokat? Még abban az órában útra keltek, és visszatértek Jeruzsálembe, ahol egybe gyűlve találták a 11-et és a velük lévőket. Ők elmondták, hogy valóban feltámadt az Úr, és megjelent Simonnak. Erre ők is elbeszélték, ami az úton történt, és hogy miként ismerték fel őt a kenyér megtöréséről. Eddig Istennek írott igéje, foglaljuk el a helyünket. Húsvét ünnepén így szoktuk köszönteni egymást, itt a gyülekezet közösségében is, hogy feltámadt az Úr, bizonnyal feltámadott. És ez olyan jó kimondani. Ezt olyan jó elhinni. Olyan jó ezt hittel elfogadni, ebbe belekapaszkodni. Feltámadott az Úr. Bizonnyal feltámadott, itt van velünk, itt van közöttünk. A feltámadás utáni történetet olyan szépen elmondja Kleopás és társa, az emmausi tanítványok. Olyan jó ezt elolvasni, mert
az egész húsvéti történetet elmondják. Elbeszélik. Össze van foglalva. És egy húsvét hétfői ünnepzáró istentiszteleten tulajdonképpen az emmausi tanítványok gyönyörű szépen összefoglalják a történetet, mi történt nagypénteken, mik voltak az előzmények, mi történt utána, a temetés után, és mi történt húsvét hajnalán. Jézus feltámadott. Én nagyon szeretem ezt a történetet, mert nagyon jól bemutatja azt, hogy az ember életében Isten hogyan munkálkodik, és hogyan nyílik meg a szemük, hogyan nyílik meg a szívük, és hogyan lesz mindez hitté és teljes bizonyossággá. Két tanítvány ment az úton Jeruzsálemből Emmaus felé. Semmi lényeges nem történt velük ezen az úton, mentek szomorúan, nagy hatással volt rájuk mindaz, amit átéltek, megtapasztaltak. Mint ahogy mi is, amikor valamilyen eseménynek a forgatagába benne vagyunk, és érint bennünket, és átéljük, és akkor nyilván arról beszélgetünk. Bennük azonban annál inkább történt valami. Ott a szívükben, az életükben. Azt olvassuk, hogy itt az igében, hogy mintegy 60 futamnyira voltak, tehát Jeruzsálemtől Emmausig, ez 60 futamnyi, ez lefordítva kilométerre, úgy nagyjából olyan 10-11-12 kilométer. Mintha Apostagra innen elmennénk, vagy Apostagról idejönnénk. Gyalog, nem autóval, gyalog. Autóval gyorsan, pár perc alatt meg lehet tenni, viszont gyalog azért az egy hosszabb útszakasz, kirándulásnak se rossz útszakasz. Na hát ezt az utat tették meg az emmausi tanítványok. És útjuk elején Jézusról beszéltek egymással. Jézus volt a téma. Most az ünnep alatt talán beszélgettetek emberekkel, családtagokkal, rokonokkal, barátokkal. Hadd kérdezzem meg, téma volt Jézus? Téma volt az ő feltámadása? Sok mindenről lehet beszélgetni. Kell is. Nem probléma, ha beszélgetünk. Nagyon is fontos a kommunikáció. Nagyon fontos a találkozás, a beszélgetések. De vajon a beszélgetéseinkben, különösen egy ünnepen, az ünnepeltről, mint hogy karácsonykor el szoktuk mondani, hogy karácsony Jézus születésének napja, ő az ünnepelt. Ő a születésnapos. Most húsvétkor. Hát Jézus van a középpontban. Hát mi húsvét ünnepe? Hát a feltámadás. Jézus feltámadott.
bizonnyal feltámadott, él. Téma? Téma ez 2025-ben. Beszélgetünk erről egymással, mert ez a lényeg, ezért van ünnep. Az nagy ünnepekkor mindig sok a körítés. Nagyon sok minden el tudja vinni a lényegről. Téma-e Jézus? Téma-e Jézus a te életedben? És ha téma, akkor az élő, feltámadott Jézus a téma. Mert ezek a tanítványok, az Emmausi tanítványok beszélgettek, de hogyan beszélgettek Jézusról? Úgy, mint aki meghalt. Meg úgy, ahogy elmesélik Jézusnak, csak ők ezt nem tudják, hogy az az idegen, aki hozzájuk csatlakozik harmadikként, nem jönnek rá először, hogy ő a feltámadott Jézus, és elmesélik neki az eseményeket, és halott Jézusról beszélnek. Meg olyan Jézusról, akinek ellopták a testét. Számukra Jézus még halott volt. Újabb kérdés. Neked halott Jézusod van, vagy pedig élő, feltámadott Jézusod? Hogyha az Úr Jézussal beszélő viszonyba vagyunk, az már az életnek a jele, már beszélgetek vele. Nagy dolog, amikor már valaki Jézussal elkezd beszélgetni. Ezt úgy nevezzük, hogy imádság. Amikor összekulcsolod a kezed, amikor megszólítod őt, amikor kérdezel, amikor mondasz neki valamit, vagy kérsz tőle valamit. Általában ez szokott lenni. Kérünk tőle. Vagy megköszönsz neki valamit. Ez már ritkább. Kapcsolat az élő Jézus Krisztussal. Na akkor örül a mi szívünk. Akkor lesz békesség a szívünkben. Akkor töltetik ki a Szentlélek által az Isten szeretete, amit képviselhetünk, amit továbbadhatunk. Kapcsolatban lenni a feltámadott élő Krisztussal. Ez az igazi húsvét. Ez az igazi bizonyosság, ez az igazi hitvallás. Én ismerem a feltámadott Jézust, mert találkoztam vele, mert beszélgettem vele, mert munkálkodott az életemben, a szívemben. Más dolog beszélni Jézusról úgy, hogy olvastam róla, hallottam róla, és más úgy, hogy találkoztam vele, lelkiképpen, hit által. Mert az Úr Jézus megszólít az igén keresztül. Az igén és az ige hirdetésen keresztül. No hát, megy a két emmausi tanítvány, s oda csatlakozik egy harmadik, egy idegen, az Úr Jézus
És az Úr Jézus belemegy, idézőjelben mondom, hogy belemegy abba a játékba, hogy teteti magát, mint aki nem tudna semmire. Itt megkérdezi, hogy miről beszélgettek. Hát Jézusról. És mondjátok, és mit beszél? Hát te nem tudod. Hát hogy lehet, hogy te nem tudod? Hát mindenki tudja. Hát ez hatalmas nagy hír. Ha akkor lett volna televízió, akkor a híradóba biztos, hogy bekerült volna. Mert ez egy nagy szenzáció volt. Ha akkor lett volna internet, az internet oldalai tele lennének ezzel a hírrel. Mindenki tud róla. Te meg, kedves idegen, aki hozzánk csatlakozott, te meg nem tud. És akkor Jézus még kicsit úgy még provokálja is őket. Miért? Mi történt? Beszélteti őket. És ők pedig kiadják a szívükből mindazt a keserűséget, szomorúságot, gyászt, mindent, ami ott a szívükben van, ami a szívükre telepedett. És elmondanak mindent Jézusnak. És ez is egy üzenet, kedves testvérek, hogy mondjál mindent Jézusnak. Ami a szívedben van. Ha megbízol benne. Két Emmausi tanítvány számára idegen volt, de valószínűleg szimpatikus valaki, aki ott melléjük települt. Még örültek is, hogy hát nem csak ketten mennek, hanem ismerkednek egy emberrel. És ott megy Jézus velük. És Jézus a téma a beszélgetésükben. És ahogy ott beszélgetnek, Jézus úgy először meghallgatja őket, és úgy tereli a beszélgetést, hogy átveszi a szót, és elkezdi őket megvigasztalni. És magyarázza nekik az írásokat, Mózestől kezdve, és akkor már az Emmausi tanítványok hallgatják, és ahogy olvastuk is, nem hevült a szívünk, amikor beszélt hozzánk az úton. Amikor feltárta előttünk az írásokat. És ott a szívükben elkezdett valami mozdulni, megmozdulni. Úgy kezdtek megnyugodni. Az olyan nyugtató volt, olyan békességet árasztott. Biztos, hogy Jézusból áradt ott is, akkor is az ő szeretete. Valamit megéreztek ezek az Emmausi tanítványok. És olyan jó az, kedves testvérek, amikor olvassuk az igét, vagy hallgatjuk az igét, akkor a mi szívünket is átmelengeti Isten szava, az ő szeretete. És azt érezzük, hogy de jó volt ez nekem. Nekem olyan jól esett tegnap, amikor kint a templomba, a kijáratnál, ugye kezet fogtam mindenkivel, és egy fiatal ember odalépett. És azt mondta, hogy nekem ez most olyan sokat jelentett. Köszönöm, hogy itt lehettem. Nem helybeli. Elmondta, hogy a fővárosból jött, de neki ez annyira sokat jelentett. És ez az, amikor az Isten igéje megérinti a mi szívünket, akkor az sokat jelent. Akkor abban lehet kapaszkodni hittel, arra lehet építeni, be lehet építeni az életünkbe, a gondolatainkba.
az Isten igéjét, az ő szavát, és az ő szeretetét. Kedves testvérek, hogyan mondják, hogyan fogalmazzák az Emmausi tanítványok? Figyeljétek csak, hogy elmondhatták kételjeiket, csalódásaikat. Pedig mi azt reméltük, hogy mi van ebbe? Csalódás. Volt egy elképzelésük Jézusról, és egyfajta csalódás. Nem az történt, ahogy ők elképzelték. Mint hogy csalódott a virágvasárnapi tömeg. Hozsánna, Hozsánna a Dávid fiának! Ő lesz majd a királyunk! És lett belőle, feszítsd meg. Mert csalódtak. Nem az történt, amit ők akartak. Nincs bennünk néha ilyen csalódás. Valamit szeretnénk Jézustól, vagy Istentől. Kérünk valamit, és nem úgy történik. De hát a mi atyánkban hogy tanította az Úr Jézus? Imádkozni. Legyen meg az én akaratom. Viszi János akarata? Nem! Legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, mint ott föld, úgy itt a földön is előmutattam a kezemben. Először fönn a mennyben, úgy itt a földön is. Legyen meg a te akaratod. És nagypénteken és húsvétkor kinek az akarata teljesült? Simon Péteré? Nem. Az Isten terve, az Isten akarata aratott győzelmet és diadalt. Mert Isten szeretete megmentő szeretet, Jézus Krisztus áldozata pedig szabadító áldozat, aki megszabadít a mi bűneinktől, és megtisztít azokból. Na hát egy jó kis séta volt, jó kis kirándulás volt, Jeruzsálemből Emmausba megérkeztek. Közben lement a nap is talán, esteledett, alkonyodott. Olyan jó volt ez a társ. Olyan jól éreztük magunkat vele. Ő meg ment. Jézus, mintha ment volna tovább. Maradj velünk. Ne menj tovább, maradj velünk. Gyere be hozzánk egy kicsit. Megpihenünk, eszünk valamit, harapunk valamit. És az Úr Jézusnak nem kell ezt kétszer mondani, amikor valaki behívja a hajlékába. Ő jön azonnal. És asztalhoz ültek, és akkor, hogy olvastuk, Jézus vette a kenyeret. Hálákat adott, és ezt mondta. Vegyétek, egyétek. Nem ismerős? Úrvacsora. Hoppá! Na, akkor esett le a tantusz. Hát ez Jézus. Hát ez nem lehet más, csak Jézus. No hát, micsoda fölfedezés! Azt a
Jaj, de örülnek, repesett a szívük. Jézus pedig abban a pillanatban eltűnik. Velük marad, de már csak lélekben. De nekik ez, hát boldogok voltak. Hát Jézus, hát persze, hát, és visszagondolnak az útra, a beszélgetésre, hát ez az. Hát ő magyarázta nekünk az írásokat. Hát ahogy mondta, hát abban olyan békesség volt, abban olyan szeretet volt. Hát persze, hogy jól éreztük magunkat vele. Hát Jézus, hát feltámad, hát ő az. Kedves testvérek, Isten szent lelke a szívükben teljes bizonyosságot adott. Elfelejtettek minden fáradtságot. Újabb 11 kilométer. Vissza. Nem nézték, hogy jaj, de már elfáradtak. Fölkeltek, mentek vissza Jeruzsálembe. Hát ezt el kell mondani. Ezt el kell mondani a tanítványoknak. A 11-nek. Ugye már Júdás nincs az élők sorában. El kell mondani az asszonyoknak, akik ott voltak a sírnál. Hát ezt el kell mondani, és mennek, és elbeszélik. Kedves testvérek, húsvét, ünnepzáró, istentisztelet. Következő üzenete. Mondd el, hogy te mit tapasztaltál Jézussal kapcsolatban. Mondd el a személyes élményedet. Hogyha az úrvacsoránál átélted, megtapasztaltad, hogy megbocsátattak a bűneid, hogy békességet kaptál, hogy az Úr Jézus megtisztított téged, hogy Jézus valóság, Jézus él, Jézus feltámadott. Mondd, kinek mondtad már el ezen az ünnepen, hogy Jézus feltámadott, hogy ő él. És ez neked akkor hír, hogyha neked ez hír. Ez neked akkor hír, ha ez a hír nem csak a füledig jutott el, hanem a szívedig. Neked ez akkor hír, ha ez személyessé válik a számodra. És így lesz hiteles, és az emmausi tanítványok számára így volt hiteles, hogy Jézus személyesen találkozott velük. És kedves testvérek, így lehet nekünk is személyes találkozásunk a feltámadott Úr Jézus Krisztussal, amikor az úrvacsorában is mi is felfedezzük, hogy igen, az ő teste megtöretett, az ő vére kiontatott, a mi bűneink bocsánatára. És elhisszük, hogy Jézus meghalt, de harmadnapra feltámadott. Elhisszük. Te ezt elhiszed? Valaki egyszer nekem azt mondta, nem most, jó évekkel ezelőtt, még fiatal emberkoromban, János, te ezt beveszed. De ezeket a dolgokat beveszed. Én megmondtam, hogy hát. És nagyon ízlik. És nagyon finom. Beveszem. Mert hiszem és vallom. Mert számomra az életet jelenti. Nem filozófia, nem vallásosság, nem egyházaskodás, nem. Az élet. Örök élet. Azt mondja az Úr, örök élettel ajándékozlak meg téged. És ez csak az kapja meg, aki hisz. Ezért választottam ezt az éneket. Nem kifejezetten húsvéti ének, de lehet, hogy az. Hinni taníts, Uram.
kérni taníts. Mert sokszor hitetlenkedünk, pedig az Úr adja a hit ajándékát. És kedves testvérek, nincs vége a tanítványok, az Emmósui tanítványok útjának. Mennek. Honnan kaptak annyi erőt? Futnak, kedves testvérek, futnak. Nem visszasétálnak, futnak. Minél előbb odaérjenek, minél előbb elmondják a jó hírt. Feltámadott az Úr, bizonnyal feltámadott. Mondd te is. Mondjad. Ne szégyeld. Mert ebben nincs szégyelni való. Ez öröm. Ennél nagyobb öröm, testvérek. Ez a húsvéti öröm. Itt kérdez Jézus tanítványoktól. Mit mentek szomorú ábrázattal? Mit szomorkodtok? Kedves testvérek, húsvét az öröm ünnep. És amikor számukra személyessé válik ez az egész, találkoznak a feltámadott Jézussal, majd kicsattannak az örömtől. Hú, menjünk, futás! Futás! Péter meg János is futott a sírhoz. Még versenyeztek is. Futóversenyt János nyerte meg, de Péter kukkantott be először a sírba, és üres volt. Tényleg igaz, amit az asszonyok idézőjelbe, nem is teszem idézőjelbe, csak ők úgy gondolták, fecsegtek. Az nem fecsegés volt, hanem az angyal bízta meg az asszonyokat. Mondjátok el a tanítványoknak, Jézus él! Jézus feltámadott. És hogyha a tanítványok nem és hitték el, holnap, ha olvasod a bibliaolvasó kalauz szerint, azt fogod olvasni Lukács 24, 36. versétől, hogy Jézus megjelenik a tanítványoknak. És jön az a szép jelenet, hiányzik Tamás, aztán az Úr Jézus megint elmegy, Tamás már ott van, és a kételkedő Tamás bizonyosságra jut, és azt mondja, egy csodálatos bizonyságtétel, én Uram, és én Istenem. Adja az Úr, hogy a te szívedben is ott élhessen, lobogjon a húsvéti örömüzenet. Jézus él, feltámadott, és legyen ez számodra személyes. Én Uram, és én Istenem. Van egy ének, kedves testvérek, az új énekes könyvbe került be, és ennek az éneknek a soraival zárom a mai ünnepzáró istentiszteletet. Ez az ének a 771-es, nem énekeljük el, mert más fogunk a végén énekelni, de a 771-es az új énekeskönyvben, és a szövegét azért elolvasom. Velem vándorol útamon Jézus, gond és félelem el nem ér. Elvisz, elsegít engem a célhoz, ő a győzelmes hű vezér. Ő a győzelmes hű vezér. Velem vándorol utamon Jézus, ott az oltalom hű szívén. Ha a szép napot fellegek rejtik, ő az éltető tiszta fény. Velem vándorol utamon Jézus, bár az út néha oly sötét. Soha nincs okom félni a bajtól, amíg irgalmas karja véd.
velem vándorol útamon Jézus. Ez a vigaszom, baj, ha jő. Bármi súlyosak rajtam a terhek, segít hordani, ott van ő. Velem vándorol útamon Jézus, túl a sír sötét éjjelén. Fenn a mennyei angyali karban, nevét végtelen áldom én. Nevét végtelen áldom én. Így legyen. Amen. Helyünkön maradva, hajtsuk meg fejünket és imádkozzunk így. Úr Jézus Krisztus, olyan jó, hogy velünk vándorolsz. Nem kell egyedül menni. Köszönjük, hogy társként társulsz mellénk. És köszönjük azt, Úr Jézus, hogy te nem csupán társ akarsz lenni, nem csupán beszélgető társ, hanem olyan Úr, aki Ura lesz, királya lesz a mi életünknek. Aki megváltó és szabadító. Aki örökkévaló szeretettel szeret. Aki megbocsátja bűneinket, és magára veszi azokat. Úr Jézus Krisztus, köszönjük, hogy a ma is szólhattál hozzánk. A ma is beszélgethettél velünk. Ezt a beszélgetést, Úr Jézus, folytasd velünk. Az ünnep után is. Hadd lehessél ott, a mi hajlékunkba. Hadd lehessél ott, a mi szívünkbe. Cselekedd ezt meg. És hadd éltessen bennünket a húsvéti öröm, hogy élsz örökkön örökké. Velünk maradsz, és az a kérésünk, hogy bennünk élj. Amen. Fennállva együtt imádkozzuk el az Úr Jézustól tanult imádságot. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mind örökké. Amen. Isten tiszteltünk része az adakozás. A macedóni beli gyülekezet tagjai jutnak eszembe, akik először az életüket, a szívüket adták oda az Úrnak. Így állva a záró imádságunkat imádkozzuk el, hajlékodból eltávozva, Uram, arra kérlek, hadd lehessek megtartója a te szent ígédnek. Amen. Most foglaljuk el a helyünket, és záró énekül énekeljük el a 289-es számú énekünket, 289-es számú ének, és ez az ének arról szól, amit mondtak az emmausi tanítványok Jézusnak, hogy maradj velünk, gyere be hozzánk, maradj velünk. A régi énekeskönyvben a 200. dicséret, és az új énekeskönyvben pedig 289, 6 nagyon rövid verse van, énekeljünk el, nem, és így is mondhatnám, imádkozzuk el együtt. Ó, maradj kegyelmes,
áldás előtt fennállva nemzeti imádságunkat, a himnuszt énekeljük el. Utána pedig fogadjuk az áldást. És az Istennek békessége, mely minden értelmet felülhalad, őrizze meg szíveiteket, gondolataitokat a Krisztus Jézusban. Amen. Minden kedves jelenlévőnek kívánok még a mai napon áldott húsvéti ünnepeket, és az Emmausi tanítványok örömhírével menjetek tovább, és vigyétek a jó hírt. Áldás, békesség, Isten velünk, a viszontlátásra.